Nagyon sok helyről lehet szerintem manapság azt hallani, hogy nem vagy elég jó valamiben. Teljesen rejtetten, burkoltan, de jönnek ezek az információk, és én úgy gondolom, hogy az alkotás öröme, az alkotás ösztöne az mindenkiben benne van, csak elő kell azt hozni. Arra szeretném inspirálni az embereket, hogy mindenféle félelemérzet nélkül kimerjék mutatni, hogy kik is ők igazából, és meg tudjon mindenkinek nyilvánulni a rejtett kreativitása. Tervezőként sokat gondolkodtam azon, hogy hogyan tudnék olyan tárgyakat alkotni, ami mindenkinek ugyanannyira tetszik. És akkor hirtelen beugrott, hogy miért ne tervezhetné meg magának mindenki a tökéletes táskát. És a nap végén mindenki a kezében tarthat egy olyan tárgyat, amit aznap reggel ő álmodott meg, és az az egy van belőle a világon. Nekem az a célom, hogy egy olyan tárgyat hozzunk létre, ami sokkal személyesebb annál, mint hogy kidobd a következő szezonban, és akárhányszor előveszed, eszedbe juttassa a megalkotásának az élményét.